Amit a hőszigetelt garázskapukról tudni érdemes. Ha a garázs szerves része otthonunknak, mindenképpen érdemes megfelelő hőszigeteléssel ellátott garázskaput választanunk. Így őrizhetjük hatékonyan házunk melegét, és tarthatjuk alacsony fűtési költségeinket. A garázskapu hőszigetelését két fontos tényező befolyásolja. Az egyik a kapu légzárása, a másik pedig a lamellák hőszigetelési értéke. A garázskapu légzárását a kapu lamelláinak gumitömítése, illetve a tokon lévő gumitömítés biztosítja. A lamellák hőszigeteléséről a lamellákban lévő szigetelőanyag gondoskodik. A garázskapu hőszigetelését a kapu hőátbocsátási tulajdonságával tudjuk mérni. Ezt a tulajdonságot a hőátbocsátási tényező adja meg. Ennek értéke annál kisebb, minél jobban szigetel a kapu. Az úgynevezett LPU kapu hőbocsátási tényezője 1,3 Watt/négyzetméter Kelvin. Ez az érték egy extra minőségű, több légkamrás ablak hőszigetelési értékének felel meg. Ne tévesszem meg bennünket az alacsony 0,5 Watt/négyzetméter Kelvin értékkel rendelkező hőszigetelt garázskapu sem. Ha valahol ezt az értéket olvassuk, legyünk tisztába azzal, hogy ez nem a beépített kapura, hanem csak egyetlen lamella hőszigetelésére vonatkozik. Feltéve, hogy nem passzív házat építünk, nem kell feltétlenül ragaszkodnunk az extra magas hőszigeteléshez. Ebben az esetben elegendő egy LPU lamellás Renault Matic Light garázskapu, melynek hőátbocsátási tényezője 1,8 Watt/négyzetméter Kelvin. Ez megegyezik egy átlagos műanyagablak értékeivel. Ha tehát garázskapuról van szó, a hőszigetelést nem centikben mérik.